A fakitermelés sokrétű, komplex tevékenység. Műveleteinek tervezésekor és végrehajtásának szervezésekor ökológiai és ökonómiai tényezőket egyaránt figyelembe kell venni. Magyarországon a véghasználatok közelítési feladatainak hagyományosan széles körben elterjedt és alkalmazott vezérgépe az LKT csuklós traktor. A 70-es évek végétől napjainkig jelentős számban dolgoztak és dolgoznak ma is erdeinkben ezzel a sokfunkciós, de egyszerű kivitelű speciális géppel. A gyártó 2013-ban jelent meg a piacon két korszerűbb változattal, a 81-es és 82-es jelzésű megújított típusokkal. A traktor 4 ütemű, 4 hengeres, 85 kW-os teljesítményű turbodízel motorja több mint 7 tonnás saját tömegét nehéz terepen is könnyedén mozgatja. A fákkal, tuskókkal, sáros nyomvonallal és egyéb akadályokkal nehezített erdei körülmények a mechanikus egyfokozatú hajtással, a 6 előre és 4 hátrafokozatú Power Shift sebességváltóval, a teljesen hidraulikus szervókormányzással és a lamellás differenciálzárral könnyen leküzdhetőek vonszolt rakománnyal is. A gép óránként 30 km-es maximális sebesség elérésére képes. A fülkét az ergonómiai szempontokat magas szinten kielégítő műszaki elvek alapján tervezték. A közelítés minden feladata biztonságosan elvégezhető. A döntést és a galjazást követő anyagmozgatási művelet első szakaszában a szálfák megközelítését a kiváló manőverezési képességek segítik elő. Az előközelítést a hidraulikusan dönthető, valamint felle mozgatható pajzs és a kétdobos Sauer Danfoss hidromotoros csörlő támogatja. A nedves és vizes, sáros, vendégmarasztaló agyagtalajokon az anyagmozgatást kombinált megoldással gyorsan el lehet végezni. A kezelő a csörlőt szabadon futó állapotba állítva a traktorral rakomány nélkül halad, majd a faanyagot ismét a pajzshoz csörlőzi. A nehezebb talajadottságú szakaszokon túl aztán ismét alkalmazható a hagyományos vonszolás. Az LKT 81-es erdészeti közelítőgép átlagos körülmények között 6 köbméternyi teljes, illetve szálfa mozgatására képes. A közelítés következő szakaszában a munkapadon belül a hoztolással kialakított választéksor egyszerűen manipulálható és mániázható. A gép fordulékonysága a keskeny rakodókon is előnyt jelent. Az LKT 81-es erdészeti közelítőgép nem csak vonszolásra, hanem környezetkímélő emelt rakománnyal történő közelítésre is használható. Az anyagmozgatási feladatok mellett kiválóan alkalmazható földutak javítására és téli utak hómentesítésére is. A gép optimalizált méreteivel és gumiabroncsaival garancia a közelítés feladatainak hatékony végrehajtására. A tolólap, illetve a pajzs mozgatása is egyszerű és gyors. A vezérlés elektrohidraulikus. A 14 mm átmérőjű és 60 méteres kötéllel másodpercenként 1 méteres csörlőzési sebesség érhető el. A hidraulikusan dönthető biztonsági fülkében praktikusan elhelyezett vezérlőeszközök találhatóak. A kormány 2 fokozatban állítható.
A motorháztető egyszerűen néhány perc alatt felnyitható. Az üzemanyagtartály kapacitása 90 liter. A 21. század erdészeti közelítőgépe méltó utódja az első generációs traktoroknak.